Történelme során az emberiséget számtalan alkalommal sújtották járványok. A járványt jelentő epidémia görög eredetű szó és jelentés a népet sújtó betegség, amely akkor alakul ki, ha egy fertőző betegség gyorsan elterjed és egy időben rengeteg embert megfertőz, vagyis a vártnál többet. Ezek a járványok ezen kívül széles térségeket érintenek különböző földrészeken, sőt az egész világra kiterjednek, és ekkor a járványt világjárványnak, azaz pandémiának nevezik. A pandémia szó szintén görög eredetű és nagy horderejű egészségügyi kockázatokkal járó helyzetet jelent, vagyis olyat, amely nemzetközi szinten van jelen és akár a föld teljes lakosságát fenyegeti vagy érinti. A betegségek általában emberek adott csoportját érintik bizonyos helyen és konkrét időpontban, egy betegség járványszerű terjedése azonban azt jelenti, hogy ez folyamatossá válik, miközben a pandémia olyan járványt jelent, amely sokkal nagyobb területet érint, például egy egész földrészt, sőt akár az egész bolygót, ahogy azt az immár az egész világra kiterjedő új vírusos pandémia esetében megfigyelhetjük, mivel olyan mindenütt jelenlévő, mutációra képes és önmagát megsokszorozó kórokozó vírusról van szó, amely rövid időn belül milliókat képes megfertőzni. A vírusok valójában a földi élet kezdete óta léteznek és túlélésüket azon képességüknek köszönhetik, hogy folyamatosan megújulnak, vagyis alkalmazkodnak környezetükhöz. Ezzel együtt az emberi szervezetbe kerülve sok embernél fáradtságot, fejfájást, náthás tüneteket, torokfájást, folyamatos köhögést, izomfájdalmakat, fizikai rossz közérzetet, étvágytalanságot és lázat vagy hőemelkedést okoznak, és hatásaik annyira károsak lehetnek, hogyha nem sikerül megfékezni őket, akkor megbéníthatják a termelő tevékenységeket és súlyos hatással lehetnek a világgazdaságra, az iparra, valamint a különböző alapanyagok előállítására, az egészségügyi és az orvosok számára, akik a kórokozó vírus leküzdésén dolgoznak. Ezzel azt akarjuk mondani, hogy a szakemberek figyelmeztetései szerint a mostani világjárvány jó ideig elhúzódhat, miközben folyamatosan szedi áldozatait és világszerte rengeteg fertőzöttet és több ezer halottat hagy maga mögött. Ez az oka annak, hogy az országok nagy része igen szigorú szükségállapoti intézkedéseket vezetett be, amelyeket jó ideje nem láttunk, és az országok lakosaikat nem csak karanténba helyezik, de el is zárják, ahogy arról 88. és 89. dokumentumfilmjeinkben már szóltunk. Most pedig olyan korlátozó intézkedéseket vezettek be, amelyek a II. Világháború óta nem látott mértékben korlátozzák az egyéni szabadságjogokat, és amellett, hogy az embereket bezárva tartják, a hatalommal való visszaélés ritkán látott példáit is megtapasztalhattuk. Többek között a házi őrizetet, ami növeli az emberekben kialakuló szorongást és kétségbeesést. Ugyanakkor ez idáig nem sikerült megtalálni a vírusos világjárvány ellen szeréül szolgáló gyógyszereket, és ennek következtében drámai helyzetek alakulnak ki nem csak a kórházakban, hanem az intenzív osztályokon és az egészségügyi fertőtlenítést szükségessé tevő létesítményekben, és az egészségügyi dolgozók annyira túlterheltek és védtelenek, hogy az orvosok, a nővérek és a kórházi dolgozók elérkeztek teljesítő képességünk határához. Ezen kívül az emberek megkérdőjelezik az új világjárványban elhunytakkal kapcsolatos információk hitelességét is, mondván, hogy az elhunyt betegek közül sokan lehetségesen más betegségekben haltak meg, mivel a halottak között megtalálhatók cukorbetegek, rákbetegek, koszorú-érbetegségben szenvedők, szívbetegek, valamint Alzheimer-kórban, agyvérzésben, magas vérnyomásban és más betegségekben szenvedők. Meg kell említenünk egy olyan tanulmányt is, amely számos bírálatot kapott a médiában, ahol alulbecsülik a vírus halálozási arányát, mivel a betegségben meghalt és megfertőződött személyek száma jóval magasabb a hivatalosan közölt adatoknál, és a vírus következtében olyan sok ember halt meg, hogy már nem tudják hol eltemetni őket.
Ezért számos autóparkolót koporsó lerakatokká alakítottak át, hogy a halottakat el tudják helyezni. Ez az oka annak, hogy az egészségügyi hatóságok adatai nem egyeznek meg az egészségügyi szakemberek adataival, amelyeket a munkahelyükön gyűjtenek össze. Ennek következtében pedig egyre inkább gyanakszanak az emberek arra, hogy valamit eltitkolnak előlük és manipulálják az adatokat, és egyre több az olyan halott, akiket saját családtagjaik hallgatása mellett temetnek vagy hamvasztanak el. És talán ez az oka annak, hogy halottas házként hevenyészet hűtőkamrákat állítanak fel a kórháznak környékén megelőző intézkedésként a jelenlegi járványban elhunytak számának lehetséges növekedése miatt. De vajon hogyan lehetséges, hogy ilyen szintű technológiai és tudományos fejlettség mellett még mindig nem találtak végleges megoldást ennek az egész bolygón terjedő halálos vírustörzsnek a megfékezésére? Vagy lehetséges, hogy céljuk egy hatalmas látványosság bemutatása, amikor is világszerte mindenütt holttestek hevernek, hogy ezzel is fokozzák az önmagát gerjesztő tömegpszichózist. Pontosan tudjuk, hogy vannak virológusok, bakteriológusok, járványügyi szakértők, infektológusok, mikrobiológusok és számtalan olyan szakember, akik speciális biológiai és molekuláris virológiai laboratóriumokban dolgoznak, amelyeket különböző vírustörzsek és járványok észlelése céljából hoztak létre. Ezek a szakemberek képesek arra, hogy szembeszálljanak a mostanihoz hasonló betegségekkel, amelyek számos ország lakosságát sújtják. De a kérdés az, hogy miért nem a probléma a gyökerét kezelik. Talán lehetséges, hogy nem rendelkeznek megfelelő erőforrásokkal, vagy lehetséges, hogy a kormányok utasításait kell követniük, miközben a világ népességének fele valamiféle elzárás vagy kijárási tilalom alatt áll, sőt halállal fenyegetik őket, ha nem tartják be a karantén szabályokat, ahogy ez a Fülöp-szigeteken is történik, miközben világszerte több száz nagyváros teljesen kiürült és kísértett várossá vált. Nyilvánvaló, hogy ezek a kényszerelzárások az Egyesült Államok beli FEMA-táborokra emlékeztetnek, ahol több száz hatalmas koporsó található, amelyek mindegyikében 3-4 embert helyeznek, és ezeket a koporsókat az Egyesült Államok különböző tagállamaiba és több ezret a világ különböző országaiba szállítanak. Ugyanakkor nem csak ezeket a koporsókat készítették elő, hanem hatalmas hamvasztókat és a holttestek elszállítására alkalmas vonatszerelvényeket állítottak üzembe, ezen kívül kényszerelzárásra alkalmas számtalan baraksort állítottak fel, ahogy arról 19. dokumentumfilmünk 3. részében beszámoltunk. Vajon lehetséges, hogy az Egyesült Államokban található, az elzárást szolgáló ilyen FEMA-táborok célja a másként gondolkodó aktivisták elzárása, hogy azután büntetlenül kivégezhessék őket, ahogy azt a zsidókkal tették a náci megsemmisítő táborokban? És mit szóljunk a korábbi náci koncentrációs táborokhoz, amelyeket nagy gonddal tart karban a német, osztrák, lengyel, francia, olasz,
cseh, norvég, belga és holland kormány, és ha az emberek további kellemetlenségeket okoznak, akkor ezeket felhasználhatják a másként gondolkodók és a rendszerellenes zavargók elhelyezésére is, adott esetben arra, hogy egy általuk indokolt népirtás eszközei legyenek. Talán az elzárások elleni védekezés az oka annak, hogy az Egyesült Államokban a lőfegyverek eladása új rekordot döntött a jelenlegi halálos világjárvány közepette, miközben kimerülni látszanak a floridai fegyverboltok puska és pisztolykészletei. Másrészről pedig a Pentagon arra készül, hogy 100 000 darab hullazsákot szerezzen be civilek számára, miközben fegyvert viselő vallási csoportok bezárkóznak, hogy szerintük így védekezzenek a gonosz ellen. Szintén meg kell említenünk, hogy a maratoni műszakok és az alvás nélkül töltött éjszakák, amelyeknek több ezer egészségügyi dolgozó van kitéve, további erőforrásokat tesznek szükségessé a mostani súlyos helyzetben, amely olyan méreteket öltött, hogy a kórházak teljesen telítődtek, az intenzív osztályok pedig dupla kapacitással működnek. Kétségtelen, hogy soha nem látott társadalmi és egészségügyi válsághelyzet alakult ki, amelynek megoldására tornatermeket, szállodákat, kiállítási központokat, vásárterületeket, raktárakat, stadionokat, vasúti kocsikat, autóversenypályákat, hajókat és egyéb helyiségeket alakítanak át,
és emellett a világgazdaság történetének legsúlyosabb katasztrófájára készülünk, és annak ellenére, hogy sokan, akik nem ismerik a tényeket, úgy gondolják, hogy a jelenlegi pénzügyi válság olyan lesz, mint a 2008-as, nem veszik figyelembe, hogy 2008-ban csak néhány bank ment csődbe és nem állt meg az élet az egész bolygón, a mostani világjárvány következtében azonban az egész világ teljesen megbénult valamennyi iparággal és gyárral együtt, aminek következtében 100 milliók veszítették el munkahelyeiket. Vagy talán lehetséges, hogy létezik egy jól szervezett titkos mozgalom, miközben a világgazdasági rendszer összeomlik és a hatalmas válság nyertesei a nagyvállalatok. Pontosan azok, amelyek fúziók révén monopóliumokat hoztak létre, hogy még nagyobb haszonra tegyenek szert, miközben az új technológiák digitalizációjára készülnek egy új digitális és ellenőrzött pénz bevezetése mellett. És mit szóljunk a nyomor és a szegénység növekedéséhez nem csak a nagyvárosokban, hanem a vidéki térségekben is, ami további társadalmi és gazdasági egyenlőtlenséget idéz elő. Miközben a fizetőképesség biztosítására irányuló kormányzati intézkedések elégtelennek bizonyultak, nem lehetséges, hogy ebből az okból kifolyólag a nyomor és a szegénység súlyosbodása fokozottabb erőszakot, káoszt és terrort eredményez a dzsungel törvényeihez hasonlóan, és ezen kívül tovább fokozódik a családon belüli erőszak, mivel a családtagok nincsenek hozzászokva ahhoz, hogy ilyen sok időt töltsenek összezárva. Nyilvánvaló, hogy az akadálytalanul terjedő világjárvány hatalmas társadalmi és pszichológiai válságot hozott felszínre nem csak az egészségügyben és a gazdaságban számtalan vállalat megszűnésével, hanem magukban a családokban is, amelyek tagjai több millió esetben elszakadtak egymástól és semmilyen lehetőségük nincs arra, hogy ismét találkozzanak, miközben más részről drasztikusan csökken vitális auramezőnk energiafrekvenciája és ennek céljából megpróbálnak általános félelmet kelteni, amely megbénít minket és megakadályozza, hogy céljainknak megfelelően cselekedjünk. Mert a félelem vírusa mindent blokkol személyes életünkben és a kollektív tudatban, ráadásul ragályosabb, mint bármilyen kórokozó vírus. Mivel negatív hatással van immunrendszerünkre és ezáltal hajlamosabbá válunk bármilyen betegségre vagy vírusfertőzésre. A félelem ráadásul a szorongás és zaklatottság egyik formája, aminek következtében az emberek irracionálisan viselkednek, így azután könnyebben manipulálhatók és irányíthatók és önként mondanak le szabadságjogaikról. Ne felejtsük el, hogy a világon jelenleg több mint 4 milliárd ember él városokban, azaz a világ népességének több mint fele, és a jelenlegi világjárvány minden korábbinál világosabban mutatja a városi élet hatásait, ahol is rendkívül nagy a népsűrűség, és a nagyvárosokban élők rendszeres társas kapcsolatban vannak és érintkeznek egymással, mivel ebben a közegben dolgozunk, itt éljük családi életünket, itt vannak szüleink és nagyszüleink, és ez biztosítja a nagyvárosok számára az empatikus energiát, a lendületet, a kreativitást, valamint a társadalmi, gazdasági és foglalkoztatási fejlődést. Az érem másik oldala azonban az, hogy a városok agglomerációi jelenleg szintén a vírus és a járvány melegágyát jelentik, ezért a hatóságok arra kérik az embereket, hogy maradjanak otthon, ugyanakkor nem mérték fel azt, hogy a kényszerű elszigetelődés folyamatos aggódást és bizonytalanságot okoz, továbbá álmatlanságot és alvásszavart idéz elő, mert az emberek nem tudják, mi vár rájuk. Ezen kívül minden annyira zavaros, hogy több százezer embernek 40 négyzetméternél is kisebb lakásokba bezárva kell élnie, és még rosszabb, hogy nem mehetnek ki az utcára sétálni, friss levegőt szívni vagy hogy egy kis napfényt kaphassanak, aminek szintén tartós pszichológiai hatása van. Miként lehetséges, hogy ez a kötelező globális elszigeteltség nem idéz elő egyre fokozódó társadalmi rossz közérzetet és született erőszakot az égető éhség miatt, aminek következtében egyre gyakoribbak a támadások és a rablások nem csak az élelmiszerüzletekben, hanem a lakások esetében is, ahol védtelen családok élnek. A soha nem tapasztalt mértékű társadalmi hisztériát előidéző ezen intézkedések kapcsán beszélt Sushari Bhakti, a fertőző betegségek nemzetközi hírű doktora arról, hogy a vírus és az őrület hatására hisztéria alakul ki, aminek oka az otthoni bezártság,
amely immár a világ minden pontján jellemző, miközben mindez önpusztításhoz és kollektív öngyilkosságokhoz vezethet. Lehetséges, hogy ez az aránytalan fellépés indokolt lehet, hiszen szorongást és félelmet okoz, miközben számos ártatlan ember veszíti életét, ahogy ez az egyik német miniszter esetében megtörtént, továbbá ugyanez történt kórházi ápolókkal, betegekkel és orvosokkal a gazdasági és egészségügyi helyzet következtében kialakult kétségbeesés miatt. Teljesen egyértelmű, hogy nem indokolható gondolkodó és érző emberi lényekként vallott alapvető elveink elvesztése, és nem indokolhatók az aránytalan reakciók sem több ezer olyan ember ellen, akik csupán arra törekszenek, hogy túléljék a támadásokat, illetve azon sok ezer ártatlan emberrel szemben, akik naponta halnak meg a világgazdasági összeomlás mellett, és ezzel együtt rövid időn belül a bankrendszer példanélküli összeomlását jósolják. Részletes orvosi tanulmányok szerint ezen kívül az egészségügyi válság nem olyan mértékű, ahogy arról hírt adnak, mivel a jelenlegi vírus és a közönséges influenza ugyanabból a családból származik, és mindkét fertőző betegség tünetei hasonlóak, mivel mindkettő esetében jellemző a láz, a köhögés, a fáradtság, fej- és torokfájás és mindkettő légúti fertőzéssel terjedő betegség, amely időben történő kezeléssel könnyen gyógyítható. Hasonlóképpen, virológiai szakértők azt állítják, hogy kiszivárgott elemzések azt bizonyították, hogy a vírus csak egy közönséges, súlyos és lokalizált megfázás, és úgy gondolják, hogy az éghajlati viszonyok kulcsfontosságúak lehetnek ezen vírustörzs eltűnése szempontjából. Az sem világos, hogy annak ellenére, hogy a jelenlegi járvány igen súlyosan érinti az egész társadalmat, az idős polgárokkel nem foglalkoznak megfelelően, és ez látható az idősek otthonaiban, amelyek jelenleg a vírus terjedésének főbb gócpontjaivá váltak, és eddig több mint 10 000 édesapa, édesanya és nagyszülő veszíti életét.
Hollandiában egyenesen úgy gondolják, hogy a spanyol és olasz egészségügyi rendszer összeomlását az okozta, hogy meg akarják menteni az időseket, és holland kórházakban már alaposan kiválogatják az embereket. És egyes szakértők arra figyelmeztetnek, hogy csak azért kórházba szállítani valakit, hogy ott meghalljon, nem humánus cselekedet, és a legmegfelelőbb dolog, amit tenni lehet, az, hogy otthon hagyjuk őket, és hagyjuk, hogy az orvosok azokkal foglalkozzanak, akiknek nagyobb esélyük van a túlélésre. Ugyanezt hallhattuk az egyik amerikai kormányzótól is, aki nyíltan azt javasolta, hogy az idős amerikaiaknak készen kellene állniuk arra, hogy egészségüket kockáztassák hazájuk gazdaságának újbóli fellendülése érdekében. Mindez egyértelműen mutatja, hogy az embertelenség milyen megállíthatatlan méreteket ölt, és a mostani helyzetben számos vállalkozó, pénzember, politikus és kormányzó kimutatja lelke sötét oldalát, és szégyentelenül embertelen és hálátlan módon viselkedik azokkal szemben, akik a legnehezebb pillanatokban a legjavukat nyújtották annak érdekében, hogy jobban élhessünk. Nem tagadjuk, hogy az egészségügyi rendszerek bármelyik percben összeomolhatnak, ugyanakkor azt is tudjuk, hogy sok kormánynak hatalmas erőforrások állnak rendelkezésére a probléma megoldására. És ebben az esetben az a probléma, hogy nem figyeltek oda a közelgő veszélyre, és a politikusokban vakon megbízva nem tettek semmit a helyzet orvoslására, miközben a lakosság társadalmi szinten korábban nem látott mértékű pánikba esik. És ez az oka annak, hogy nagyon kevesen vannak, akik felteszik magukban a kérdést, hogy vajon mi fog történni a teljes csődben lévő világgazdasággal, a pusztító vírus elmúltával, mivel a helyzet következtében a lakosság példátlan szegénységbe süllyedhet, és a helyzet sokkal rosszabb lehet, mint az 1929-es világválság idején, amely mindenütt éhínséget, halált és szegénységet idézett elő. És ennek a súlyos helyzetnek az oka az, hogy a kormányok nagy része csupán a világjárvány okozta károkkal foglalkozik, de nem vette figyelembe, hogy vannak olyan országok is, mint például India, ahol a túlnépesedés miatt több millió szegény és nyomorgó embernek nincs mit tennie, és a különböző kórokozók és méreganyagok miatt naponta halnak meg emberek, ráadásul sokaknak nincs hol aludniuk sem. Ugyanilyen helyzetben vannak széles tömegek is, akik a többhetes feszültség következtében és az élelmezési intézkedések hiányában immár a kétségbeesés szélén állnak, és több millió embernek kell bezárkóznia nem csak az ázsiai országban, hanem világszerte sok helyen. Kétségtelen, hogy jelenleg csak filmeken látott társadalmi és gazdasági katasztrófa helyzet alakult ki, ahol azon kívül, hogy a biztonsági erők megpróbálják fenntartani a rendet, maguk a lakók vállalkoznak arra, hogy egymást figyeljék, mintha csak bűnözők lennének. És itt meg kell említenünk azokat a kémkedő lakosokat, akik civil ruhás rendőrként ügyelnek arra, hogy senki se szegje meg a járvány miatt hozott karanténintézkedéseket, és több közelmúltbeli mozifilmben már igen érzékletesen megjelent ez a fajta tömeges katonai megfigyelés, mint egy figyelmeztetésképpen, hogy az idő előre haladtával ez bármikor bekövetkezhet. Ezáltal érzékelhetővé válik, hogy olyan régebbi korok visszatérése várható, amikor csak fájdalom, szenvedés és halál volt, hogyha nem találunk megoldást az egyre terjedő világjárvány megállítására. Vagyis olyan régi világról van szó, amelyben a különböző betegségek igen gyorsan, járványszerűen és halálos következményekkel terjedtek, és magas halálozási aránnyal jártak mindenütt. És talán ez az oka annak, hogy immár elkezdtek arról beszélni, hogy egy eddig nem is sejtett nagyságú és több millió halottat követelő járvány előtt állunk. Talán ennek a pusztító fertőző betegségnek az elkendőzése érdekében változtatják meg az adatokat, ahogy azt sokan már beszélik, elsősorban azért, mert a kínai kormány szerint a vírust igen kevés halálos áldozat és fertőzött mellett sikerült megállítani, vagy talán eltitkolják az igazságot, hogy azt terjesszék, hogy sikerült legyőzniük a járványt. Ugyanakkor sok kutató azt látja, hogy a színfalak mögött igen jelentős félrevezetésről van szó, és azt mondják, hogy igen valószínű,
hogy immár nem végeznek teszteket, miközben kozmetikázzák a számadatokat, mert nem felelnek meg az általuk közzétett statisztikáknak, tudván, hogy a világ leginkább túlnépesedett országáról van szó és a világjárvány Wuhan városából indult és rövid idő alatt az egész világon elterjedt, és ne felejtsük el továbbá, hogy Wuhan volt a katonai világjátékok helyszíne is, és itt helyezték üzembe az új magas frekvenciájú telefonhálózatokat is. Ugyanakkor arról nem beszélnek, hogy ez az új technológia példanélküli kockázatokat rejt magában nem csak az egészségre, hanem a környezet, illetve az emberek, az állatok és a növények egészsége szempontjából is, azon kívül, hogy behatol a különböző terekbe és az emberi tudatba, és nagyobb mértékben teszi ki elektromágneses sugárzásoknak az embereket és minden élőlényt, mint ahogy azt valaha is el tudtuk képzelni. Továbbá tudományos tanulmányokból az is kiderül, hogy ezek a nagy erejű elektromágneses sugárzások visszafordíthatatlan genetikai károsodást, figyelem- és memóriazavart, idegrendszeri zavarokat, sejtszintű stresszt, valamint a káros szabad gyökök számának növekedését idézik elő. Ezen kívül strukturális és funkcionális változásokat okoznak a szaporító szervrendszerben, károsítják az immunrendszert és fokozzák az antibiotikum rezisztenciát, valamint különböző tényezők együttesével adott esetben rákra hajlamosítanak, súlyosbítják továbbá az elektromágneses túlérzékenységet olyan tünetekkel, mint a szédülés, émelygés, amnézia, remegés, szívritmuszavar és más akut és krónikus betegségek, így ennek a nagysebességű hálózatnak a hatása az egész világra kiterjed, ezért azt mondják, hogy a tömeges elkülönítést használják arra, hogy elektromágneses sugárzással működő antennákat telepítsek anélkül, hogy az emberek értesülnének arról, hogy mi történik, miközben más részről kihasználják az alkalmat, hogy föld körüli pályára állítsanak egy új műholdas hálózatot, amely egyelőre 300 műholdból áll, ugyanakkor az első szakasz végére a cél 4400, majd később 7500 műhold pályára állítása, amelyeket már engedélyeztek, és amelyek célja a nagy frekvenciájú jelek sugárzása az egész bolygón, miközben szélessávú műholdas internetszolgáltatást kínálnak, ami felerősíti az új, magas elektromágneses frekvenciát használó technológia egészségre gyakorolt hatásait. Az is kiderült, hogy az elmúlt 3 hónapban Kínában több mint 21 millió telefonszám szűnt meg, ami arra utal, hogy igen nagy volt a vírus következtében elhunytak száma, különösen akkor, ha tudjuk, hogy a mobiltelefonok mai életünk nélkülözhetetlen részei, mivel Kínában az emberek a mobiltelefonjukkal regisztrálják személyazonosságukat, ezen keresztül intézik nyugdíjügyeiket, a társadalombiztosítást, és azzal kapcsolódnak bankszámláikhoz. Ezen kívül ez regisztrálja személyes egészségügyi adataikat, amelyeket a kormány ellenőriz, valamint mobiltelefonnal tudnak fizetni például a vonatokon és más helyeken,